Életünk során sokszor nem is sejtjük, honnan leselkedik ránk a veszély, pedig előfordul, hogy olyan helyről, ahonnan nem is gondolnánk. Angie Crowley az Illinois állambeli Oregonban nőtt fel. A gimnáziumban éltanuló és pompomlány volt, zenélt az iskolai zenekarban és évkönyvet is szerkesztett. Mikor felnőtt, rengeteget utazott a családjával és a barátaival, nagyon érdekelte a divat, mindig tökéletesen akart kinézni. 1985 végén elköltözött Floridába, Fort Lauderdale-be. 1986. május 23-án Angie épp a barátnőihez Dawnhoz készült utazni Yankeetownba. Úgy gondolta, majd éjszaka vezet, mert nem szerette volna, ha a nappal azzal telik el, hogy fél napot az autóban ül. Rosszul tájékozódott, ezért megkérte a bátyját, hogy adjon neki egy kis útbaigazítást. Ezek után nekivágott a körülbelül 5 órás útnak. Leírta a részletes úti tervet, de 3 órányi vezetés után véletlen rossz irányba fordult. Miután 1 órát haladt rossz irányba, egy kisvárosban, Winter Gardenben találta magát. A városban megállt és éjfél körül felhívta Dawnt, hogy eltévedt. Azt mondta Angie-nek, menjen el egy Crystal River nevű városig és onnan hívja fel, oda el tud menni elé és majd együtt teszik meg az út hátralévő részét. Dawn éjszaka elaludt és következő nap reggel kelt fel, ekkor jött rá, hogy Angie még mindig nem érkezett meg. Kétségbeesve felhívta a közös barátokat, hát ha valaki látta. Mivel egyik barátjuk sem hallott róla, felhívta a rendőrséget, hogy a barátnője nem érkezett meg hozzá az éjszaka folyamán. Érdeklődött, nem kaptak bejelentést balesetről vagy lerobbant autóról. A rendőrség sajnos nem kapott ilyen bejelentést aznap este. Dawn nagyon aggódott érte, így megkérte a rendőrt, hogy nézzenek utána Angie-nek, hát ha megtalálják. Felhívta Angie édesanyját, mert nagyon meg volt rémülve. Alig 24 órával később Crystal Rivertől nagyjából 8 kilométerre egy horgász talált egy holttestet. Azonnal jelentette a rendőrségnek, és a rendőrség 1 órán belül ki is érkezett a helyszínre. A kiérkező Jerry Thompson nyomozó egy lányt talált arccal lefele a földön fekve. A teste tele volt zugzódásokkal, sérülésekkel. Az áldozat pólója szét volt szaggatva és nem volt rajta alsónemű. A nyaka köré tekerve találtak egy stretch nadrágot, feltehetőleg azzal folytották meg. A nyomozó szerint a nadrág az áldozaté volt. A rendőrök átkutatták a helyszínt és a környéket. Az áldozattól pár méterre megtalálták az alsóneműjét és a cipőjét. A nyomozó megtudta, hogy délelőtt bejelentettek egy eltűnést. Az eltűnt személy leírása alapján az áldozat feltehetőleg Angie Crowley volt. A tetthelytől nem messze rábukkantak pár üvegdarabra, azokat is begyűjtötték. Az áldozatot elszállították a halottkémhez. A halottkém megállapította, hogy a halál oka a folytogatás volt. Az áldozatot a halál előtt brutálisan megverték és megerőszakolták. A nyomozó felkereste Dawnt és megkérte, hogy azonosítsa az áldozatot. Dawn felismerte, kiderült, hogy valóban Angie volt az. Teljesen összetört, zokogott. Miután egy kicsit összeszedte magát, a nyomozó kikérdezte. Dawn elmondta, hogy a környéken rajta és a családján kívül nem ismert mást Angie. Arról is mesélt, hogy az öccse Steven és Angie közel álltak egymáshoz. Dawn megemlítette egy Butch nevű férfit, akiről Angie mesélt neki. Megtalálták Stevent és beszéltek vele, tisztázni tudta, hogy a gyilkosság idején nem tartózkodott az államban. Ezek után Thompson nyomozó értesítette a szomorú hírről a családot. Még azon a napon a nyomozók elmentek Crystal Riverbe, hát ha találnak valamit. Hajnali 2 óra körül 2 újság kihordóval futottak össze. Megkérdezték őket, nem láttak valami furcsát előző este. Egyikük azt mondta, hallott egy női sikolyt az utca túloldaláról, és utána látott egy férfit beszállni egy autóba. Mivel messzire volt, nem látta a férfi arcát, annyit tudott mondani, hogy körülbelül 190 centi magas és 90 kiló lehetett. A városban egy telefonfülke körül üvegdarabokat találtak a földön. Mivel nagyon hasonlónak tűnt, mint amit a gyilkosság helyszínén láttak, ebből is mintát gyűjtöttek be. A rendőrség a médiát is értesítette, hogy keresik Angie autóját. Következő nap már kaptak egy tippet, el is mentek megnézni az autót. Az autó sofőr felüli oldalán be volt törve az üveg,
Ugyanolyan üveg volt, mint amit a gyilkosság helyszínén meg a telefonfülkénél láttak. Az autó mellett felfedeztek egy cipőnyomot. Az autóban találtak új lenyomatokat, de az adatbázisban nem volt egyezés. A rendőrség Crystal Riverben nem jutott előrébb, így elmentek Fort Lauderdale-be kikérdezni Angie szobatársát. A szobatársa is megemlítette Butchot, de ő sem tudott róla sok mindent. A rendőrség minden követ megmozgatott, hogy megtalálja, de nem lett eredménye. 2,5 hónappal a gyilkosság után váratlan fordulat történt. Az FBI-tól érkezett egy nyomozó, aki egy William Hepp nevű férfit keresett, akit köröztek rablás és emberrablás miatt. Információi alapján feltételezte, hogy Crystal Riverben bujkált 2-3 hónappal azelőtt, mert ott lakott a nagynénje. William fegyverrel kényszerítve elrabolta a főnökét, majd elmenekült. Nem csak rablást és emberrablást követett el, 18 éves kora előtt 30 alkalommal tartóztatták le. Kikérdezték a nagynénjét, elmondta, hogy William Pennsylvániába költözött. Az FBI lenyomozta Pennsylvániában is letartóztatta emberrablás miatt. William bűnösnek vallotta magát és elkezdte letölteni a 10 éves büntetését. Butchot időközben megtalálták, de szilárd alibije volt aznap estére, így kizárták a gyanúsítottak közül. Thompson nyomozó elment a börtönbe kihallgatni Williamet, kérdezte Angie-ről, de tagadott mindent, azt állította, sohasem látta. A nyomozó átnézte William leadott tárgyait a rendőrségen, és nagy felfedezést tett. William Hepp cipőjének talplenyomata pontosan megegyezett az Angie autója mellett talált cipőnyommal. Megvizsgálták az új lenyomatát, az is teljesen megegyezett az autóban talált új lenyomatokkal. 1989. július 28-án William Heppet megvádolták Angela Crowley elrablásáért, megerőszakolásáért és meggyilkolásáért. 3 nappal később a bíróság bűnösnek találta minden vádpontban, és halálbüntetésre ítélték. William 27 évig volt a halálsoron, mindvégig ártatlannak vallotta magát. 2013. október 15-én végrehajtották a halálbüntetést.